Sziasztok srácok! Hatalmas nagy szeretettel üdvözöllek itt titeket! Még egyszer, utoljára itt az 1.17-es 18-as túlélő Let's Play világunkban. Ez itt immáron az utolsó, 34. finálé epizód. És bizony jól sejtitek, lezárul egy kaland, véget ér az 1.17-es 18-as Let's Play, viszont ne szomorkodjatok, hamarosan jön az 1.19-es, amint kijön a frissítés. Egy vadonatúj világ, vadonatúj kalandokkal, vadonatúj kihívásokkal, és persze vadonatúj történettel. Na de ne rohanjunk annyira előre, itt az ideje befejezni ezt a világot. Rengeteg sok érdekességet terveztem a mai napra, úgyhogy mindenképpen maradjatok velem, hogy láthassátok a nagy finálét, valamint a történetünknek a lezárását. A két epizód között sem voltam rest, megépítettem ezt a piacot itt. Ezen a piacon a pillagerök állatokat, valamint növényeket árulnak. Kis sátrakból árulják ezeket a dolgokat, valamint megalapoztam ennek a birodalomnak is a hivatalos pénznemét, mindjárt el is mondom, hogy mi az. Felhúztam pár sátrat, aztán el is készültem. És így lett a mi piacunk. Itt van az egyik oldalán egy pár sátor, valamint a másik oldalán is van pár. Nézzük meg ezt, ugye ilyen kis vicces neveket adtam ezeknek a bódéknak. Tehát itt van például a lármás láma lobby. 18 pilli pengő egy darab lámáért. Nem tudom, mit szóltok hozzá, de szerintem ez tök jó üzlet. Akkor eljövünk erre, itt találhatjuk a malacokat, ez itt nem más, mint a Duzza Disznó Diszkó. Itt 8 pilli pengő, egy darab. Viszont diszkó helyett lehetett volna mondjuk diszkont, ami sokkal inkább ilyen árus, piacos hangulatú. Ja, oké, tovább megyünk, ott van a másik oldal, még azt is meg kell néznünk, ugye itt vannak, amiket mondtam, dobozok, itt halakat lehet kapni, egyébként itt van Jasmin, Nemo, valamint Bucika is megtalálható itt, és akkor ez itt a Hallod-e halacska áruház, ugye 5 pilli pengő, egy darab halacskáért, akkor eljövünk erre, itt vannak a birkák, a birkáknál Bazinagy birka bazár, 10 darab pilli pengő, egy birka. És akkor itt vannak a szamarak, Szamáron, valamint Rodrigo, ők pedig megkaphatók a szeszélyes szamár szalomban 15 pilli pengőért. Ezekben a dobozokban pedig szállítmányokat várnak a pillagerök, itt lesznek majd a falusiak, akiket eladnak, akikkel kereskednek itt ezen a piacon. Viszont elérkezett az a rész, ahol őszintén szeretnék veletek egy kicsit megbeszélni valamit. Biztosan észrevettétek már, hogy a bázisunknak ez a hátsó megemelkedett része sosem készült el. Ez valami, amit nem tudtam megcsinálni. Higgyétek el, nekem is hosszú időbe tartott, mire megbékéltem ezzel. Viszont tudatában vagyok annak, hogy ez az elmúlt éven volt az egyik legsűrűbb és legelfoglaltabb egész életemben. Most írtam a szakdolgozatomat, rengeteg volt a vizsgám, és igen, ezeket meg kellett csinálnom, és előbbre helyeztem őket, mint a videózást és az építményeket. Megbékéltem ezzel a tudattal, és kérlek szépen titeket, hogy ti is békéljetek meg vele. Nézzétek ezt el nekem, legyetek megértők. De amúgy a storingba is beleépítettem azt, hogy ez nem készült el, és ezt már fel is vezettem nektek az elmúlt pár epizódban. Nem készült el, mert a karakterem nem akarta, hogy elkészüljön. Úgyhogy most jöhet a történetünknek a lezárása. Hadd meséljek nektek egy kicsit. A kettő epizód között elkezdtem megépíteni a katakombákat, amit a mai nap ki is fogunk díszíteni. Ez összeköti a piglineknek a terjeszkedő nedörét ebben a világban, valamint a pillagerőknek a bázisát. A karakteremnek elege van és szeretné, hogyha véget érne a pillager birodalom, éppen ezért kitalált egy tervet, amit még nem osztok meg veletek teljesen, de a katakombáknak szerepe lesz benne. És szintén nagy szerepe lesz ezeknek a gyanús pörkölteknek. Nos, amikor a pillagerők ma eljönnek megnézni a cirkuszban, amit a mi kis rejtélyes porondmesterünk tart majd nekik, eljönnek megnézni ezt a programot, amit kitaláltam, ami nem más, mint egy gladiátor harc ezek között, az ellenfelek között, akkor kapnak majd egy-egy ingyen tál ételt természetesen, amit ide le is teszek, úgyhogy amikor a jegyüket veszik, akkor kaphatnak majd egyet ebből a pörköltből, amit itt bent el is fogyaszthatnak, és persze nem kívánt hatásokat fog adni, de erről ők
nem tudnak. Mindez alatt a piglin hadak már készen állnak, erre felé tartanak a portálon keresztül. Erről tud a karakterem, viszont a pillageröknek nem szólt, ugyanis szeretné kihasználni ezt az egyedi, valószínűleg egyetlen alkalmat arra, hogy megdöntse a pillager birodalmat. Úgyhogy gyorsan meg kell csinálnunk a katakombákat, amin keresztül a piglinek beslisszanhatnak majd a bázisra. És hogyha azon gondolkodtok, hogy a karakterem végig igazából a falusiakhoz húzott-e ebben a harcban, igen, nyilvánvalóan én a sorozatunknak a legelején oda tartoztam, a falusiakkal voltam. Hogyha esetleg nem ismeritek ennek a világnak a történetét, nézzétek meg az első epizódtól ezt a sorozatot, higgyétek el, megéri. Vagy hogyha nem szeretnétek most elkattintani erről az epizódról, azt teljesen megértem, olvassátok el a leírást, ahol ott van a teljes történet. Röviden annyi lenne, hogy egy háború után spónoltunk be ebbe a világba, ahol a falusiak valamint a pillagerök harcoltak. Onnan jöttek a hajóroncsok és minden egyéb roncs, amit a világban láthatunk. A helyzet az, hogy a falusiak nyertek, de nem fejlődtek eléggé gyorsan, ezért a pillagerök a 19. epizódban visszatértek, és egy háború keretein belül elfoglalták a világot, elrabolták a karakteremet, akivel megépítették a saját bázisukat. Annyi idő eltelt, hogy teljesen megbíztak bennem, viszont én mindig csak a lehető kerestem, hogy kiszúrjak velük, ezért nem építettem meg a bázisukat eléggé gyorsan, ezért idéztem le a Withert, valamint ezért teszek neki keresztbe ismételte. Ahhoz, hogy a katakombákat jól megerősítsük és a falait stabilizáljuk, szükségünk lesz rengeteg oszlopra, úgyhogy egy csomó-csomó fát kell vinnem magammal, nézem, hogy van-e még valami anyagom, amit esetleg fel tudnék használni. Az egészen biztos, hogy nagyon sok kapura lesz szükségem, úgyhogy abból kraftolok is még jó párat. Így né, mondjuk 2x64, hát az lehet, hogy egy kicsit sok már. Jó, egy picit itt megfelezem ezt, és akkor meglátjuk, hogy mennyi jön ki. Kb. 2x64 lesz összesen, reméljük, hogy ez már elegendő. De mindegy, viszek magammal mindent, és akkor meglátjuk, hogy hogyan lesz ez az egész. Jól nézzétek meg ezt a bázist, nagyon jól nézzétek meg, ugyanis hamarosan nem spoilerezek, de nem így fog kinézni. Persze, most tegyünk úgy, mintha nem a címért kattintottatok volna erre a videóra. Oké, ide lejövök szépen, ugyanis itt tudnak majd feljönni a piglinek, amikor ide jönnek, hogy elfoglalják a pillager bázist. A helyzet az, hogy őket is egy kis meglepetés fogja majd várni, de ezt majd a későbbiekben elmagyarázom. Ameddig pedig itt a folyosót csinálom, a levezető utat, addig mit szólnátok hozzá, hogyha egy-két kommentet felolvasnék nektek. Füldi Alex azt írta, hogy szia Pörkin, nagyon jó lett ez a rész is, és a cirkusz is, az én kedvenc részem a 19. a háború. Szerintem nagyon jó volt a koncepció, és nagyon szerettem, a mai napig örömmel nézem vissza, mondja Füldi Alex. Én is nagyon-nagyon szerettem azt a részt, és tényleg az volt igazából, ahol idézőjelbe újraindult az egész kaland, hiszen akkor csatlakoztunk a pillagerökhez. Nekem is nagyon tetszik ez az epizód. Lilla pedig azt kommentelte, hogy szia Pörki, ez egy ismételten szuper videó lett, nagyon várom már az új sorozatodat és az új építményeidet. Valamint itt továbbá Lilla leírta nekünk, hogy ő mennyire szereti ezt a közösséget, és hidd el nekem, Lilla, hogy én is nagyon-nagyon imádom a közösségünket. Nagyon szépen köszönöm, srácok, hogy itt vagytok, valamint hogy az egész sorozat alatt itt voltatok, hihetetlen királyak vagytok, és nagyon várom már a következő sorozatot. És hogyha már itt tartunk, srácok, akkor nyugodtan írjátok meg nekem a kedvenc élményeteket ebben a világban. Igen, ezelőtt már megkérdeztem tőletek, hogy melyik volt a kedvenc epizódotok, viszont most a kedvenc élményeteket kérdezem. Kedvenc élmény lehet például a csata, ami a 19. részben volt, vagy kedvenc élmény lehet mondjuk a Creeper Farm építés, vagy kedvenc élmény lehet mondjuk a bázisunknak a felrobbantása. Nem tudom, hogy lesz-e ilyen ebben a sorozatban, de ki tudja. Szóval bármi, amit ebben a világban csináltunk, és veletek marad hosszú-hosszú évekig. Nyugodtan írjátok meg nekem kommentben, nagyon kíváncsi vagyok rá. Közben pedig rájöttem arra, hogy nem elég széles a katakombánk, úgyhogy mindenképpen meg kell szélesíteni még egy-egy blokkal a széleken. Hű, hát ez egy nagy dolog lesz, azt hittem, hogy már elkészültem a kiásással, de ezek szerint nem. Nem, mintha bánnám, ugyanis ez itt az utolsó projektünk ebben a világban, úgyhogy szeretném neki megadni a tiszteletet, amit érdemel. Ahhoz, hogy megmutassam nektek, hogy körülbelül hogyan fog majd kinézni ez a folyosó, ez a kis föld alatti folyosó, ahhoz kellene szereznem indákat. Itt az első részét kidíszítem, hogy meg tudjátok lesni, mielőtt nekiállok az egésznek, ugyanis az eléggé hosszú lesz. Hol találok mondjuk...
indákat. Szereztem egy párat, bár nem túl sok van, ugye akik régóta nézik ezt a sorozatot, azok tudják, hogy az egyik projektünk az az volt, hogy átalakítottuk ezt az egész mocsarat teljesen, és ugye nem túl sok ilyen fa maradt, amin van inda. Oké, akkor most világító bogyó. Már meg is van! Tehát nagyjából hármasával szeretnék letenni egy-egy oszlopot, így mondjuk ide, erre az oldalra, ide is jöhet meg, jöhet egy ide is szépen, és akkor megmutatom az oszlopokat. Azok felmennek majd idáig, az összes szépen oda föl, egészen a plafonig, így. És akkor ugyanezt így a másik oldalra is szépen, ezt így ide, ezt pedig ide. Oké, akkor most boltíveket csinálok szépen erre az oldalra, és így szembe ide a másikra is, itt fent. Majd akkor jöhetnek a csapóajtók. Ide a nyitott kapuk, így mind a kettő oldalra. A falakba pedig helyenként szeretnék belemarni. Azt akarom, hogy úgy nézzen ki, mintha egy ilyen barlangos, sziklás részen lenne, mintha nem lett volna teljesen profin kiásva, nem lett volna ilyen kockásan kiásva, hanem mintha tényleg egy ilyen barlangszerűségben futna végig, mint ahogyan az igazi bányák is. Azért van ezekre a támasztásokra szükség, hogy össze ne dőljön az egész. Így helyenként leeresztek pár világító indát, ezeket fogjuk majd fényforrásnak használni, hogyha hozok még egy kis csontport, valamint sima indákat is teszek a falakra, ezek eléggé el fognak terjedni, de szerintem nagyon esztétikusak lesznek majd. Így ide is jöhet egy pár, valamint így ide is egy pár. Na hát ez nagyjából így élt a fejemben, és így is fogom majd megvalósítani, azzal a különbséggel, hogy nem ilyen kis részen lesz, hanem egészen végig, odáig, és még a kanyaron túl, úgyhogy gyerünk, toljuk! Let's go! Egy kicsikét zöldebb lett, mint amilyen eredetileg terveztem. Meg vagyunk, elkészültünk, íme a katakombák. Nos, szerettem volna neki egy ilyen különlegesebb hangulatot adni, ezért hoztam még ide mohát, valamint csontporral megnövesztettem, egy kicsikét elterjesztettem, meg persze mindenhová tettem világító növényeket és extra lámpásokat. Nagyon klausztrofób ez a hely, és tényleg olyan, mintha nagyon mélyen a föld alatt lenne, és ténylegesen egy ilyen titkos, eltitkolt helyre vezetne. Ugye látjátok, hogy a falakat megcsináltam, ahogyan mondtam, hogy ne nézzen úgy ki, mintha végigment volna rajta egy ilyen, nem tudom, egy ilyen kocka alapú, vagy négyzet alapú kitörlő gépezet, amíg az összes blokkot ilyen kockásra simítja, úgyhogy szépen megfogtam, és ugye ezt az alagutat így átalakítottam, hogy ne legyen annyira négyzetes. És egyébként végig megcsináltam, tehát nem csak itt elő, hanem egészen ott még a kanyar után is. Tehát, hogyha itt elfordulunk, akkor láthatjuk, hogy elvezet minket a Mesa biomba, és ott szépen majd a piglinek át tudnak masírozni egészen a pillager bázisig. Mondjuk a repkedéssel óvatos leszek, ugyanis már egyszer meghaltam itt a katakombákban, miközben repültem, de szeretném nektek megmutatni, hogy ide vezet ki egy ilyen kiásott részhez. És messziről nem is látszik, hogy ott van az a bucka, ahol le tudnak majd menni, hogyha megérkeznek. Király, király, én itt most gyorsan kiszedném ezt a beacont és visszaraknám a helyére. És akkor a helyére szépen visszateszem ide a föld alá. Egy gyors eszköztöltés még belefér, csak hogy el ne törjön például a csákányom. Most, hogy ezzel megvagyunk, itt az ideje kraftolni. Nem is akármit. Biztosan emlékeztek arra, hogy néhány résszel ezelőtt megcsináltuk ezt a TNT gyárat. Hogyha a pillagerek azt hitték, hogy itt a piglinek ellen készülnek a robbanószerek, akkor nagyot tévedtek. Ezt a gyárat a karakterem egy teljesen más célból építette. Más célból bizony. De még mennyire, hogy más célból? De mégis mi a célja ezzel a karakteremnek? Azonnal kiderül. Amielőtt viszont lezárnánk ezt a sorozatot, egy nagyon gyors körbejárást engedjetek meg nekem. Ígérem, gyors leszek, mert tudom, hogy vannak, akik annyira nem szeretik az ilyen körbejárásokat. Ez a körbejárás shader nélkül fog megtörténni, viszont hogyha szeretnétek ezt a világot látni shaderrel, akkor maradjatok itt velem az epizódnak a legvégéig, ott ugyanis lesz egy kis montázs, ahol láthatjátok a világot, mielőtt beléptünk és miután beléptünk shaderrel. És mint az előző sorozatnál, srácok, valamint az
az évadnak a felénél ez a világ letölthető a Baby Ara csatorna tagok számára, valamint az arák és a gyémántarák számára. Kérlek szépen titeket, srácok, hogy tartsátok tiszteletben a munkámat és a döntésemet, és ne kérjétek kommentben, hogy tegyen mindenki számára letölthetővé. Titeket is nagyon szeretlek, éppen ezért hagyok egy linket a leírásban, ahol egy-két építményemet ebből a világból letölthetitek ti is. Viszont kérlek szépen titeket, hogy tartsátok tiszteletben a döntésemet, valamint a belefektetett munkámat ebbe a világba. Most, hogy ezt tisztáztuk, mehetünk! Nos, ez itt a spónunk, itt van a mi drága kis spónunk, itt léptünk be a világba, ide fogjuk majd beleírni a történetünket. Nos hát, hogyha eljövünk erre, akkor egyből láthatjuk a falut. Azt a falut, amit megtaláltunk itt a spawn közelében. Ezt alakítottuk át. Itt voltak azok az építmények, amiket később átformáltunk, fejlesztettünk. Hogyha ide leszállunk, akkor már láthatjuk is. Itt van a kezdő házunk. Bizony. Itt kezdődött minden, srácok. Itt telepettem le legelőször. Kicsit később jött ide ez az őszi vásár, valamint a falusi központ, ahol a falusiai vannak, és az átalakító, ahol zombivá alakítjuk őket majd vissza. Itt van a mi drága-drága kis kecske farmunk, ugye ez a kis kecske istáló, és akkor itt van nekünk a lovagunknak, ugye aki velünk volt a 19. epizódban, akit egyébként Ice Bluebird alakított, a kis házikója. Akkor itt van még persze a farmunk, ó igen, ez az egyik első farmoknak az egyike, ott egy kisebb halászházat láthattok, azt majd mindjárt megnézzük közelebbről, itt van az istáló is. Itt élt nagyon sokáig a lovunk Ten, ő sajnos meghalt az első háborúban, viszont most Csacska lakja ezt, ugye, aki a drága lovagunknak a kedves és hű társa volt, ő azóta is itt van és jól érzi magát, minden rendben van vele. Na, hogyha ide jövünk, akkor itt van egy ilyen kovácsház, egy kicsit ilyen kovácsházas hangulatú házikó. Ugye ez is átlósan van megépítve, mint egy-két építmény ugye ebben a világban. Itt láthatjátok, így van berendezve ez az egész. Itt lehet köszörülni, kalapálni és minden jót csinálni. Itt egy kicsit ilyen ázsiai beütésű, ugye cukornát farm van, elfelejtettem a nevét, tehát cukornát farm, ugye itt kézzel arattuk a cukornádat, itt van vele szemben egy templom is természetesen, ahol a nether wartokat termesztjük, őt azt hiszem, hogy az 5. epizódban építettük. Egy kicsit később került ide szembe vele ez a drága-drága hűséges raktárház, ahol a mai napig is találok olyan dolgokat, amikre szükségem van, egyszerűen imádom, az az egyik kedvenc építményem az egész faluban. Hogyha itt eljövünk, akkor itt találhatunk egy hidat, itt szemből is látszik, ugye ez a halászház, ahonnan horgáztunk nagyon sokáig a folyóba, és akkor itt van a méhész központunk, ugye itt vannak a méheink, innen szereztük a viaszt a gyertyákhoz, valamint ugye egy-két helyre szükségem volt, főleg az endbe részre, és innen használtuk fel a mézet. Sosem felejtem el azt az epizódot, ahol boszorkányjá változhattam ennél az üstnél, és felhúzhattuk a Halloween-i városkát. Ugye ez a falunak egy olyan kisebb része, ami ilyen Halloween-i színekből áll, de mégis olyan ilyen természetes Halloween-i színekből, ami nem a fekete és az erős narancsárga, ezért az év minden napján rá lehet nézni, és nem jut eszünkbe róla feltétlenül ugye a Halloween. Talán ez a legjobb szög, ahonnan az egész látszik. Hogyha megfordulunk 180 fokkal, akkor itt van nekünk az első automata vasfarmunk, ami egyébként egészen jól funkcionál. Egyszer elromlott, de aztán megjavítottuk, nem nagyon afkoltam mellette, de van még benne egy kis vas meg pipacs, és így néz ki, ez egy kicsikét ilyen modernebb kis gyáracska kinézete van. Hogyha eljövünk még tovább errefelé, akkor itt találunk egy utat ebből a Halloween-i városból kivezetően. Ez az egyik kedvenc ilyen utam az egész világban. Mármint tényleg nagyon hangulatos a sok picike farmal, és ahogyan megközelítjük az őszi részt, amit nyilván ugye az ősznek szenteltük ezt az egész kerületet, hogyha megközelítjük, akkor így látszik innen minden, az őszi városka, valamint a falusi outpost, ugye van a pillageröknek is, hát kell egy a villageröknek is, és ez így néz ki. Ez alatt található egyébként a legelső XP farm ebben a világban. És ez nem más, mint egy csontváz XP farm, ahol felhasználtuk az újfajta üvegeket is, ugye itt van ez a folyosó, itt lehet afkolni, ha pedig lemegyünk, akkor oda kerülnek a csontvázra.
vannak. Íme a csontvázak! Hát most jelenleg egy van, mert nem afkoltam, de ártya helyőke. Hogyha innen kijövünk, ugye ezen a kapun, akkor itt találhatjuk a kikötőt. A kikötőt, ahol van egy kis középkorias világítótorony, valamint egy ilyen halászház, ami szintén be van rendezve, tehát itt lehet aludni, és akkor itt van ugye a kikötőnk a kis hajónkkal, ez pedig így fest. Nyilvánvalóan látjátok és láttátok már sokszor azt a monstrumot ott, úgyhogy gyorsan lessük meg, az nem más, mint egy drága-drága creeper farm, és egyébként a történetünkbe is beleillesztett pillager börtön. Na most többen kérdeztétek, hogy ha a pillagerök irányítanak, ugye miután megnyerték a második háborút, akkor miért vannak ők még itt? Nos, és a válaszom az annyi, hogy nem szerettem volna őket innen elvinni, ugyanis nehéz volt őket idáig elszenvedni. Itt látható a romlottságnak a fája, ami az endportálhoz vezet. Itt is vagyunk az endportálnál, amit nemrég alakítottunk át, ez végül így fest. Ide persze bele lehet ugrani, és meg is nézhetjük az endet, ami pedig így néz ki. Átalakítottuk az egészet, lebontottuk a szobrokat, valamint ugye itt van az XP farmunk is, az Enderman XP farmunk, itt pedig lett egy óriási nagy Enderman organik építve, ami itt a körülötte köröző kristályokat próbálja éppen megfogni. És sokatoknak az előző videóra adott válaszaitok alapján ez a kedvenc része, az amelyikben ez épült. Hogyha már a Netherön keresztül jövünk vissza, akkor szeretném nektek megmutatni ezt az építményt itt. Ez nem más itt, mint egy Nether Monument, amiről nagyon sokáig nem tudtuk a történet szerint, hogy mégis ki építette, és mint kiderült később, ez nem volt más, mint a Piglin had. Ugyanis, mint tudjátok, a Piglinek nagy szerepet játszanak ebben a sorozatban. Na de ideje leszállni szépen, itt eljövünk erre felé, és bemegyünk a portába. Ezek után a 19. részben kitört a háború. Megküzdöttünk a pillagerökkel, és sajnos ők nyertek. Ezért elvonszoltak minket, hogy megépítsük az ő bázisukat. Az elhurcolásunk után rögtön neki is álltunk az építésnek. Átalakítottuk itt ezt az egész mocsár éghajlatot, az elejétől a végéig. Először is ez a bázis épült meg itt, ahol egy csomó épület található, mint ugye már mondtam, a hátsó része sajnos nem készült el. Itt van a halhatatlanságnak a szobra, valamint emellett itt van a TNT gyár, ami ugye a történetünkben is szerepet kapott, és akkor emellett még itt van ugye Baba Yaga-nak a sétáló háza tulajdonképpen, ugye ami csirkelábakon közlekedik, ez egy igazi szláv történet, ott is van Baba Yaga, itt pedig az axolotlök találhatók, ugye ebből főzik le az ő szemükből a különböző főzeteket. Akkor itt van még nekünk a Bagoly Hotel, ahol a pillagerök tudnak megszállni, ez is teljes mértékben be van rendezve, ugye ide ki lehet ülni erre a kinti részre, ide pedig be lehet jönni, az egész meg van csinálva, az összes szoba be van rendezve szépen egyesével. Akkor ezen kívül épült még ide egy mocsárjáró nagyhajó, ahol az elrabolt falusiak vannak, ugye ezzel szállítják őket ide a birodalomban. Emellett van egy óriási nagy farmház, ami egyébként egy nagy farm és egy nagy automata birka farm is. Egyben Helluka, tele vagyunk mindenféle jó kis vullal, jó kis gyapjúval különböző színekből. Meg persze itt hátul van egy ilyen kis aranyos tökkert is, mert imádom a sütőtököt. Akkor innen a nagy bonszájfa alól vessünk is egy pillantást, még egyszer utoljára a raktár helyiségünkre, ez az az épület, ahol a legtöbb időt töltöttük, és ez lett a Let's Play világunknak a logója is, ugye nagyon sokáig, és hát egyszerűen imádom. Mi van még itt, amit meg tudnánk nézni? Szerintem már csak a cirkusz, bár ugye azt láttátok az előző epizódban, az így fest, különböző különleges állatok, creeperök vannak kiállítva, és ide érkeznek hamarosan a pillagerök, hogy megnézzék a műsort, amit előkészítettem nekik, ugye a gladiátor harcot kapnak, egy kis mérgező pörköltet is, és akkor jöhet is a dolog, amire éppen készülünk. Időközben elkezdett a Nether is terjedni ebben a világban, ugyanis a Wither harc alatt a Wither megfertőzte a földeket, és átjöttek ide a pillagerök, most érkezik éppen a haduk ezen az óriási nagy-nagy portálon keresztül itt, és itt fognak lemenni a katakombákba, amiket már láttatok.
És bizony egy utolsó nagy-nagy áttekintés, ránézünk mindenre, ami a szívünknek kedves, ugyanis a karakterem felrobbantja ezt a bázist a történetünk szerint. A pillagerök már ott vannak a cirkuszban, hamarosan megkapják a pörkölteket, ami azt jelenti, hogy elalszanak és kábult állapotban lesznek. Nos, hogy mégis miért fogom felrobbantani? A karakterem nem ostoba. Tudja jól, hogyha átengedi ide a piglineket, akiknek van esélye megdönteni a pillager birodalmat, akkor ők fogják átvenni a világ felett az uralmat. Bizony ez elkerülhetetlen, egy ilyen hatalmas sereg biztosan elfoglalná ezt a világot, tehát a piglinek lennének az új uralkodó erő. De ezt a karakterem nem akarja, ő vissza akar térni a békéhez és a békés falujába, úgyhogy ezért amikor a piglinek a kastélyban lesznek, az egész repül a levegőbe. Hogyha jól hallom, akkor a piglinek éppen úton vannak a bázisunkra egy másik folyosón keresztül. Kívánjatok a pillagereknek jó éjszakát, valamint a piglineknek hatalmas rip. Ugyanis itt az idő. Végre a karakterem visszatérhet a faluba és elpusztíthatja az ellenséget, az igazi ellenséget, aki a Netherből jött. A pillagerök nem lesznek képesek ezután talpra állni, és békében élhetünk, ameddig meg nem halunk. Itt az idő. És ezzel a végszóval lezárult a történetünk. A karakterem végleg elpusztította a piglineket, a pillagerök pedig éppen elsétálhatnak a helyszínről. A léleklámpások sokat segítettek, a kóbor piglineket a portálba a karakterem azzal űzte vissza, ugyanis félnek a fényétől. De most itt vagyok, ahol minden kezdődött, Pörki kunyhójában. Még egyszer így utoljára az állatbarátaimnak a társaságában szeretnék tőletek elköszönni. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, velem tartottatok. A sorozatnak az utolsó kommentjét Dávid K. Ferenc írta. És azt mondta, hogy reméli, hogy egy hatalmas csattanóval zárul majd a sorozat. Remélem, hogy sikerült megkapnod a hatalmas csattanót, amire számítottál. Rengeteg fantasztikus emberrel ismerkedhettem meg ez alatt a sorozat alatt. Hogyha egy vagy közülük, akkor előke. Köszönöm szépen a figyelmet, vigyázzatok magatokra. Hamarosan pedig újra találkozunk 1.19-ben, egy új világban. Na sziasztok, pápá!